Országszerte megkezdődött legfontosabb kenyérgabonánk a búza aratása, így a mezőföld szívében az Aranybulla ZRT földjein is. A termés átlag ugyan elmarad a vártól, ugyanakkor a minőségre nem lehet panasza a gazdáknak. Az esés szám és a hektoliter súly szerint az előzetes adatok azt mutatják, hogy a legfontosabb kenyérgabonánk minősége idén is jó lesz. A közepestől gyengébb mennyiség lesz, sajnos az 1000 mag súly is elmarad a vártól, és a hektoliter súly sem az igazi, tehát gyakorlatilag beltartalmat még nem tudok, de ezek a paraméterek arra utalnak, hogy a beltartalma sem a valódi kenyérgabonát fogja tükrözni. Bár a gabonatőzsde még stagnál, az már most is látszik, hogy nem csak a mennyiség, de az árak sem érik el az elmúlt esztendők magasságát. A jelenlegi tonnánkénti árral bizonyosan nem lesznek elégedettek a gazdák, bár ez változhat az orosz-ukrán háború tükrében. Reménykedünk, pillanatilag ugyanaz a tendencia, ami a korábbi években, hogy betakarításkor, vagy reméljük a betakarítás alatt csak körülbelül egy 10%-kal visszaesett a gabona ára, ez remélhetőleg föl fog menni ismételten a megfelelő pozícióba, hogyha a tárolások vagy a vágások befejeződnek és tárolásra kerül a gabona. A búza nagy része tehát rövidesen már a magtárakban alszik, ugyanakkor a gazdákra még vár az aratás utáni munkák dandárja, rövidesen megkezdődnek a földeken az utómunkálatok és a szalmabálák behordása.